Bontsd ki. Lola. Lola, tépjed. Nézd csak ide. Lola. Ugye már mit tépjed? És papír. Gabi, van egy csavarhúzó kéznél. Apa, most adjál, videózod. Mindjárt. Ja, Istenem. Ennyi volt. Jaj, ez a kis... Hogy át tudja emelni a kis térdét? Ohó. Hát azt látni. Na megy a Ajaj, pohár az a borog. sör. Azt vegyétek el, mert el fogja borítani. Szevasz, kicsi, húszom. Ez hova van? Megy a gegeihez. Ez lesz ide. Egyfolytában gegézik. Kukucs. Kukucs. Igen. Igen, gyöngyvirágom, téged ünneplük meg anyáékat, igen. Milyen... Igen, látod, mit csinál?